Senki sem tudta biztosan. Idáig volt legenda. Tarts velünk, ha kíváncsi vagy arra, hogy csoda történt-e az aszódi templom harangjával. Akkoriban azokat a gyerekeket egész biztos másképp is kezelték a nevelők. Hát ezt mi akkor így gyerekfejjel nem igazán gondoltuk át, de biztos, hogy így volt. Volt egy kultikus esemény a Javító Intézetben, amit azóta adomaként mesélnek az intézet tanárai, és ez generációra adódik át ez a történet, amikor a Javító Intézeti templomot elhatározták, hogy lebontják. Ennek az az érdekesség ennek a templomnak, hogy Kassa után másodikként, idézőjelbe téve ökumenikus templomot építettek, ahol egy fedél alatt imádkozhattak a javítóintézeti növendékek és tanárai, a katolikusok, a protestánsok és a zsidók is. Aszódon is egy ilyen templom volt a javítóintézetben, és miután egy szakorvosi rendelőintézetet akartak építeni, abban a korban erre a templomon nem volt szükség, lebontották, és ebből építették fel aztán a rendelőintézetet, viszont történt a bontás előtt két csodálatos dolog. Az egyik, az intézetnek a volt igazgatója kicsempészte az egyik éjjel a kegytárgyakat a templomból, és a másikat pedig István majd elmeséli, hogy mi történt, megszólalt a harang, mielőtt lebontották a templomot. És ez hogy történt, ezt elmeséled? Hát persze. Hát mi egy kápolnának hívtuk ezt a kis templomot, de akár nevezhető templomnak, és egy nagyon szép formájú kis templomocska volt, fenn a toronyban meg voltak a harangok. Hát a Rákosi rendszerben már nem működhetett, raktárként használták a végeredményben. És valakinek az az ötlete támad, hogy nekünk meg kellene szólaltatni a harangot ott fönn a toronyban valamilyen módon egy éjszaka. Meg is szerveztük a dolgot, miután ipari tanulók is voltak, lakatosok könnyedén tudtak kulcsokat is gyártani ilyen-olyan zárakhoz. Ilyen kulccsal kinyitottuk a templomajtót, fölment valaki a toronyban, rákötött egy spárgát a harang nyelvére, azt ledobta a gombólyagot, ott valaki ezt tovább vitte, megtoldotta, ha kellett, egész addig, amíg a spárga el nem ért az épülethez, amiben hát a növendékek voltak elszállásolva, ez a főépület, ami ma is látható. Tehát a spárga egyik vége a harang nyelvén volt, a másik vége pedig fönn a mi körletünkbe, az ablakon szépen bement a körletbe, és ott a rendelkezésünkre állt, hogy ráncigáljuk éppen, ahogy akarjuk, meg amikor csak akarjuk. Hát mi úgy gondoltuk, hogy ezt akkor az éjszaka kellős közepén majd szépen véghez is visszük. Hát ez is történt, éjjel, talán éjfél fele, egyszer csak hallani lehetett, hogy megszólalt az intézet kis kápolnájának, templomának a harangja. És csak szólt a harang. És amit mi az egészből tapasztalhattunk, az az, hogy hát rövid időn belül az egész nevelő közösség ott tolongott a templom aljába, az ajtónál, kiabáltak fölfele, hogy mit csináltok, ki van föl, meg minden, amit ilyenkor kérdezhet az ember, de válasz nem volt természetesen. Miután aztán mi láttuk, hogy most már ennek véget kell vetni, mert jó vége nem nagyon lesz, addig húztuk a spárgát, amíg elszakadt, felhúztuk a körletben, és akkor szépen abba maradt az egész. Volt mindenféle ellenőrzés, hipisek, kikérdezések, de hát sok mindent nem tudtak belőlünk kiszedni. Viszont ennek még a városban is olyan nyoma volt, hogy hát a városban hallották a harangzúgást éjszaka. És voltak olyan vallásos öreg nénikék, akik már csodáról beszéltek, hogy csoda történt, megszólalt az intézet a harangja, amit betiltottak, amit nem működött, és lám megszólal, és élni akar, és azt akarja, hogy továbbra is, mint egy kis templom működhessen. Ilyenfajta beszélgetések voltak sokáig utána, amikor ez történt. Nem derült ki, hogy kik voltak, nem
sikerült kideríteni, nem árultuk el egymást, úgyhogy ez így maradt szépen befejezve is, meg befejezetlenül is, mint egy érdekesség abból az időből. Nagy örömömre szolgál az, hogy itt lehetek, és hát a képeim végleg itt maradnak. Ez egy nagyszerű dolog az életemben, talán az egyik legjelentősebb dolog. Köszönöm szépen ezt a lehetőséget, ami az 56-os forradalomnak is tényleg méltó helyen, talán majd, hogy nem időtlen emléket állít. Jó helyen vannak a képeim, otthon vannak, és hát ezzel biztos lezárul egy kör, ami valamikor 1957-ben indult, mint egy gyerek, aki megjelent itt Aszódon. Végig zenélték itt a főutcát a zenekarral május 1-énként. Itt lakók nagy örömére, hogy nem tudtak aludni tőlünk reggel 6-tól biztos. És akkor egész a mai napig, amikor most már lassan a pályán végére érek, és megpróbáljuk így összegezni az egész életművemet, ez a felvétel is annak a része. Másrészt pedig nagy szeretettel hagyjuk itt ezt az anyagot a városnak is, az intézetnek is, úgyhogy ez is megőrzi a nyomát annak, hogy valamikor egy kapcsolat kialakult, ami nagyon-nagyon hosszú ideig érvényesít és él. Én megfordítanám ezt a dolgot, mert István nagyon aranyos, hogy azt mondja, hogy ő hálás azért, hogy megőrizzük a képeit, tehát inkább én ezt fordítva gondolom, nekünk megtiszteltetés az, hogy megőrizhetjük ezeket a festményeket, és hát van más festmény is, mert kaptunk Istvántól egy honfoglalást ábrázoló festményt is, amit most az állandó kiállításunkba be is fogunk építeni, ott lesz a honfoglaláskori leletek mellett, és nekünk ez egy elég nagyon speciális érzés, nagyon speciális ez az egész. Hogy valaki innen indul, tulajdonképpen nem innen indul, de innen is indul a jövője felé, megtanulja a festészet alapjait, megtanul zenélni, amiből aztán az élete során tulajdonképpen él, meg ennek él, a festészetének él, és utána visszatérhetnek ezek az érzések festmények és versek formájában. Most kaptunk 2 könyvet is Istvántól, ezt is megőrizzük a múzeumban, hogy annak az 1956-tól 60-ig terjedő időszaknak a vége nem 60-ban zárult le, hanem nem zárul le, mert hiszen a múzeum története az mindig is nyitott marad. Köszönjük neked, ha el tudtál menni megnézni most az Aszódi Integrált Kulturális Intézmény kis galériájában a kiállítást. Ha elmentél, akkor azért. Ha nem tudtál elmenni, akkor meg azért tarts velünk a következő részben is, hogy láthassd Gödivas István 2005-2006-ban festett nagyméretű olajfestményeit, amelyet a Petőfi Múzeális Gyűjtemény és Kiállítóhelynek adományozott az 1956-os forradalom és szabadságharc 50. évfordulóján.